Születésnapi gálaest Lajcsival és sztár vendégeivel a TV2 2 éves születésnapja alkalmából. Ezután következik a születésnapi gála. Biztosabban... Bemutatjuk az új joghurtos Delma margarin. Próbálja ki most kedvező áron. A sztori jó szórakozást kíván a műsorhoz. Szép jó estét kívánok mindenkinek! Sok szeretettel köszöntöm Önöket innen, a Budapest Kongresszusi Központból. Ünneplünk ma, kedvelt dalunk, a Szervusz itt a Dáridó is ünnepi hangulatban csendült fel az imént. Közreműködött a Concento gyerekkórus. A budapesti Lehár zenekar Faj Tibor vezetésével. És a Dáridó szimpatikusok Körmendi Péter vezetésével. Köszönjük szépen! Ma este ünnepelünk, hiszen 2 éves a TV2. Engedjék meg, hogy mint a mai rendkívüli este házigazdája, színpadra szólítsam a TV2 elnökét, Pintér Dezsőt. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves nézőink! A TV2 második születésnapját ünnepeljük, de nekünk úgy tűnik, hogy mindig is együtt voltunk. Valahogy nagyon hamar találkoztunk. Mi is a TV2? A TV2 egy kis bizonyosság a sok bizonytalanságban. A TV2
egy kis állandóság a szédületesen pörgő világban. A TV2 egy készszorítás a gesztusokat oly gyakran nélkülöző mindennapokban. Mindent együtt élünk meg, örömeinket, reményeinket. Önöknek köszönhetjük, hogy a TV2 Magyarország vezető televíziója. Az önök jóvoltából lesz a 2-es 2000 televíziója Magyarországon. A születésnapi mulatságot a TV2 egyben a magyar televíziózás legnépszerűbb műsorában, a Dáridóban rendezzük.